Bay Area Magyar Televízió októberi adását látják. Az egyik legrégebbi magyar település Észak-Amerikában a louisianai Árpád-hon. A déli államokat sújtó árvíz viszont őket sem kímélte. Rain, historic flooding with tens of millions still facing tough weather today. ABC's Janet Shamley. Stream out of its natural banks, but a flash flood is the rapid rise of. Jó napot kívánok! Kropok Sándort keresem. Igen, én Kropok Sándor vagyok, Albany, Louisianában lakom. Én Hungarian Settlement Historical Society-nak vagyok az elnök. Sok helyen olyan 5-6 láb magas víz volt. Nagy kár volt. Mennyire károsodtak a házak? Nagyon, mert még egy láb is volt a házban, akkor ott mindenki kellett venni, hogy a mold, meg minden ne menjen ebbe bele. De másképpen sok embernek ki kellett menni a házukból. Őket elszállásolták ott helyben, vagy velük mi történt? Hát vagy barátokkal, vagy rokonokkal maradtak. Igazán, hogy a meteorológiusok mondták, hogy sok eső fog jönni, de a nagy eső így északtól jött Mississippi államból. Legalább 90 centiméter eső volt. És az mind jött le ide dél-keleti Louisianába. A Mississippi folyótól a Mississippi államig, a határállamig olyan lehet, hogy van vagy 7-8 kisebb folyó. Hát ennek a sok víznek csak ezekben a folyókban próbált lejönni. Asszonnyal ma beszéltem, hogy mikor kilépett szombat reggel, és volt nekik ilyen házok, amit bérelnek ki, hát mikor kinézett, ezek a házak lejjebb voltak, hát igazán a ház tetejéig volt a víz. És a víz gyorsan ment, csak rohant. Mit gondol, mikor fog visszatérni az élet a megszokott kerékvágásba Árpád-honban? Hát hónapig fog ezt tartani. Tegnap voltam a Lowe's Department üzletben, és viszik onnan ki az emberek mindenféle holmit, hogy építik vissza a házukat. Ez egy hosszú dolog lesz. Hány magyar lakik ott Árpád-honban? Most azt hiszik, hogy olyan 500 van, de ezek második, harmadik, negyedik generáció magyarok. Milyen magyar közösségi élet folyik ott? Születi tánc van nekünk, szeretnek főzni magyarul, a nyelv valamennyire megy el, mert sok magyar, ezek a második, harmadik, negyedik generációk nem igen beszélnek magyarul, hát csak ennyire megy most itt a magyar. Köszönöm szépen, és akkor minden jót kívánunk Árpád-honba. Hát mi köszönjük, hogy az emberek mindenhol gondolnak rólunk. A következő pár percben megtudhatják, hogy ki és hogyan támogatja a magyar kezdővállalkozókat itt Silicon Valley-ben. A Neumann Society magyar gyökerekből induló, de transatlanti innovációs közösség, aminek a fő missziója az, hogy úgymond szilíciumvölgy élő lelkiismerete legyen, és egyrészt egyesítse azokat a magyar innovátorokat, azokat a fiatal, új generációs magyar innovátorokat, akik képesek valós változást hozni, összekösse azokat az embereket szilíciumvölgyben, akik alapvetően a technológiai szférában dolgoznak, és egy új gondolkodásmódot képviselnek. Milyen eseménynek ad otthont ma ez a kávézó? A jelen pillanatban ennek a hétnek az utolsó eseményét tartjuk. Ez a hét arról szólt, hogy a visegrádi négyek, azaz Lengyelország, Magyarország, Csehország és Szlovákia startupjai ide érkeztek, a kiválogatott startupok, hogy meghódítsák a szilíciumvölgyet. Ezek a kiválogatott startupok rendkívül értékes programokon vettek részt, és ez a záró eseménye
mostani sorozatnak. Úgy gondoltuk, hogy ez méltó lezárása lehet annak. Körülbelül 120 embert várunk ma estére, akik egyrészt megtestesítik a helyi ökoszisztémát, másrésztről pedig azokat a vendégeket, akiket kiválasztottak az anyaországokban, hogy ide érkezzenek, és befektetőkkel, partnerekkel tárgyaljanak. Cégünk a Signol, magyar tulajdonú, de az amerikai piacra fejlesztő cég. A Siketek jelnyelvét elsőként automatikusan szoftver segítségével tolmácsolni képes szolgáltatás fejlesztője. És azért jöttünk most az USA-ba, hogy előkészítsük a piacra lépést. A Chime-in ez egy szociális applikáció, a világ összes weboldalát és websájtját tudja az ember kommentelni, dialógusokat kezdeményezni ezeken a honlapokon, annélkül, hogy a website csinálna bármit. From now on, with the revolutionary Chime-in plugin, you can comment and rate any web page. Literally any page, even those without a comment section at all. Just download the Chime-in browser plugin or smartphone app and transform the World Wide Web into your worldwide commenting playground. És mint szociális applikáció ez a világ szíve. Ugye itt van a Facebook, a Google, az összes ilyen szociális startup, némelyik már nem startup, de reméljük, hogy mi is itt fogjuk kinőni magunkat egyszer. Mint magyar cég rendkívül nagy szükségünk van amerikai kapcsolatokra, hiszen az amerikai piacra szeretnénk behozni elsőként a termékünket. Úgyhogy nagyon fontos, hogy minél jobb kapcsolatokra tudjunk itt szert tenni, nem a szokásos üzletépítési, termékfejlesztési tekintetben csak, hanem valódi termékfejlesztési kérdésekben kapjunk valódi válaszokat. Mi egész héten itt voltunk, mint Chime-in, és ők szerveztek nekünk rendezvényeket, és igazából segítettek befektetőket és befektetői találkozókat is létrehozni. Úgyhogy reméljük, hogy sikerül befektetéshez jutnunk. Mindenképpen ígéretes találkozókat hoztak össze. Érdekes találkozni olyan startupokkal, akik teljesen más termékekkel, de szintén az amerikai piacra szeretnének, vagy már be is léptek, és a tapasztalataikról mindig nagyon érdekes hallani, és ezért jöttünk elsősorban, hogy megismerkedjünk velük, és kötetlen formában az felmerülő kérdésekre választ kapjunk. Nagyon jó ilyen példákat látni, akik szinte mindegyik számolatlanul érdekes ötletekkel vannak itt, és példát lehet róluk venni a kezdeményezőkészségben, bátorságban, úgyhogy jó egymással beszélgetni. Hiszünk abban, hogy Közép-Európának, Közép-Kelet-Európának komoly innovációs potenciálja van, és mi sem gyönyörű példa erre, mint ez a mostani hét, és ennek az eseménye, és azok a kiváló startupok, akiket kiválogattak erre. Idén is megrendezésre került a Magyar Őszi Piknik a Református Egyház szervezésében. Erre a piknikre az elején inkább csak magyarok jöttek, most az utóbbi jó néhány évben egyre több amerikai, meg más nemzetiségű is itt van, és igazából szeretettel várunk mindenkit. A Facebooknak hatására egyre több amerikai is eljön, látják az egyháznak a Facebook oldalát, érdeklődnek utána, részt vesznek, érdekli őket a magyar kulináris konyha.
Melyik ételnek van a legnagyobb sikere ma? Ma leginkább a kolbásznak van a legnagyobb sikere, utána a csirkepaprikásnak, aztán mindennek töltött káposzta, gombapörkölt, minden nagyon finom. Mi a kolbászsütés titka? Kérlek szépen a jó tűz, a megfelelő hőmérsékleten, és forgatni keményen. Tényleg a faszén, hogyha úgy ég, akkor minden rendben van vissza. Mitől lesz jó a pörkölt? Hagymától és a hústól, meg sok paprikától. Milyen süteményt választhat az, aki ma kijött a piknikre? Általában a rétes, az nagyon menő volt, a krémes is, és a zserbók, ugyanúgy a pogácsa is, általában ezeket szeretik az emberek. Melyik sütemény ma a nap kedvence? A krémes. Na most október elején lesz egy süteménykészítő, egy főzőtanfolyamunk, október végén igazából egy nagy rendezvénysorozat, amelyben részt vesz az egész öböl-környéki magyarság. 1956-nak a 60. évfordulója, novemberben képzőművészeti kiállítás és vásár, decemberben Mikulási disznótoros vacsora. Ezek csak a nagy rendezvények, ezek mellett természetesen megtartunk mindenféle más egyházi rendezvény, mindenféle más egyházi ünnepet is, Úgyhogy egy élő, ilyen szempontból egy nagyon élő és aktív közösségnek vagyok a lelkésze, és ezt végezzük. Thank you for calling the car clinic. How may I help you? Ha bármi problémájuk van az autójukkal, nyugodtan hívhatnak bennünket. Hétfőtől péntekig nyitva vagyunk reggel 8 órától este 6 óráig. Kedden esténként itt tartjuk a foci edzéseinket. A szombati edzésünk megmaradt ugyanúgy a Cooper Parkban. Még van egy-két kiadó helyünk, lehet jönni focizni. A következő összeállítással az 1956-os forradalom 60. évfordulójára emlékezünk. Mennyből az angyal, menj sietve az üszkös, fagyos Budapestre, oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok, ahol nem csillog a karácsony, nincsen aranydió a fákon, nincs más, csak fagy, didergés, éhség. Mondd el nekik úgy, hogy megértsék, szólj hangosan az éjszakából, angyal, vigyél hírt a csodáról. Három héttel vagyunk 1956 60. évfordulója előtt. Ez remek alkalom arra, hogy felelevenítsük történelmi okait és számba vegyük forradalmunk következményeit is.
A Magyar Királyság már 1944-re gyakorlatilag elvesztette a II. Világháborút. Számottevő katonaságunk nem maradt, a gazdaság összeomlott, a Vörös Hadsereg vészesen közeledett a keleti határainkhoz. A náci Németország megszállva tartotta hazánkat, és nem engedte a kormánynak, hogy tárgyaljon a háborúból való kilépésről a szövetséges hatalmakkal. A kormányzó német fogságban volt. A Magyar Királyság megszűnt önállóan létezni, nem tudtunk már beleszólni a saját sorsunkba. Így érte Magyarországot a Jaltai Konferencia, amely meghatározta a háború utáni világot majd 50 évig. Magyarország vesztesként került ki a II. Világháborúból. Már a Jaltai Konferencián a keleti blokk országai közé sorolták. ...1945. február 4-e. Még javában dúl a háború két kontinensen, de a győzelem biztos tudatában lévő angol, orosz és amerikai vezetők már a háború utáni világra gondolnak. A konferencia célja a háború utáni Európa újjászervezése volt. Céljuk egy stabil, biztonságos Európa létrehozása, amit úgy képzeltek el, hogy a győztes hatalmak között felosszák az elfoglalt területeket, egyfajta befolyási övezeteket, érdekszférákat hozva létre. Így az Európa keleti területén lévő államok, mint Lengyelország, Csehszlovákia és többek között Magyarország is Sztálin kezére kerültek. Így nyert jogot a Szovjetunió arra, hogy ha neki nem tetsző folyamatok zajlanak egy adott országban, akkor azt akár hadserege által is, de vérbe folytsa. Sztálin kommunista rémuralmat tartott fenn a Szovjetunióban, de ígéretet tett arra, hogy nem fog beavatkozni a most megkapott területeken a belpolitikai eseményekbe. Akik hittek Sztálinnak, azoknak csalódniuk kellett. A keleti tömb országaiban hol nyíltan, hol csalásokkal, de mindenhol kommunista kormányok kerültek hatalomra. Magyarországon az 1947-es országgyűlési választásokat manipulálták a kommunisták, teherautóval vitték a lefizetett szavazókat szavazóhelyről szavazóhelyre, kitöltve nekik minden egyes szavazás előtt egy igazolást, hogy ők nem a lakóhelyükön szavaznak. Ez volt az úgynevezett kék cédula, és ez volt az úgynevezett kék cédulás választás. A kék cédulás választásokon csalással a kommunisták kerültek hatalomra. Elkezdődött a Rákosi rendszer. ...1947-től sötét idők jöttek Magyarországra. Rákosi Mátyás totális diktatúrát épített ki, egy keményen elnyomó rendőrállamot. A városi munkásság és a vidéki parasztság rettenetes körülmények között élt, az észszerűtlen gazdaságpolitika és a vezető kommunista elvtársak hozzá nem értése miatt. Lassan az éhezés réme fenyegetett. Díszünnepség végén a kultúrműsor együttesei köszöntik a magyar nép nagy tanítóját és vezetőjét. Egy terror állam volt ekkoriban Magyarország, bárkit elvihettek és bebörtönözhettek, vagy kényszermunkatáborokba zárhattak. 1950 és 1953 között 1 millió embert vontak bírósági eljárás alá, 1954-ben több mint 40 000 ember volt bebörtönözve politikai okok miatt. Az elnyomás rettenetes volt. Sztálin 1953-as halála sem hozott sok enyhülést, a szólásszabadság tilos volt, ahogyan a szabad vallásgyakorlás is. Akik éltünk a Rákosi időnek a sötét korszakában, ahol bűn volt, ha valaki azt mondta, hogy hisz Istenben,
Bűn volt, ha valaki elment templomba, nem szabadott megszólalni a lelkiismerete alapján senkinek, mert ha kifejezte az őszinte nézetét, akkor börtönbe került. Egy egész ország ébredt rá, hogy le lehet rázni a kommunizmus béklyóit. Hát akkor használjam azt a szót, hogy föllázadtunk, mert azt tettük egy elnyomó rendszer ellen. A magyar nép megelégelte Rákosi terrorját, eljött 1956. október 23-a. Egy békésnek ígérkező délutáni tüntetés volt a szikra, ami kirobbantotta a forradalmat. Követeljük a szovjet csapatok azonnali kivonását Magyarországról. Követelünk általános, egyenlő és titkos választásokat, több párt részvételével, új nemzetgyűlést, sztrájkjogot a munkásságnak. Követeljük a teljes vélemény, szólás és sajtószabadságot. Követeljük a nekünk idegen címer eltávolítását és a régi Kossuth címer visszaállítását. Az emberek nem tudtak betelni a szabadság levegőjével. Újra szabad volt beszélni mindenről, újra szabad volt mindenki. Rövidesen megalakultak a forradalmi munkástanácsok demokratikusan megválasztott vezetőkkel. Mindenki várakozással tekintett a jövőre. De a Szovjetunió nem nézhette tétlenül, hogy Magyarország szabadulni próbál a kommunizmus öleléséből. A Jaltában kialkudott, jogosnak gondolt jussát nem akarta kiengedni a kezéből. A szabadságharcosok főhadiszállásáról érkezett jelentések szerint a főváros körül több mint 1000 szovjet harckocsi áll. A magyar távirati iroda jelentése szerint a szovjet csapatok általános támadást intéztek a főváros ellen. Itt Nagy Imre beszél, a Magyar Népköztársaság minisztertanácsának elnöke. Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormányt. Csapataink harcban állnak. A túlerő győzött. A forradalom elbukott. Moszkva új helytartója Kádár János lett, és szörnyű megtorlások következtek. De a csoda megtörtént. A magyar nép újra bebizonyította, hogy szabadság nélkül nem tud élni. A magyar emberek vágya a szabad életre megtörhetetlen. De ha a forradalmat akkor elveszítettük is, és ebben letaposták az orosz tankok, mégis, mint győztesek kerültünk ki a jövőnket, a nemzet jövőjét tekintve. 1956 őszén a magyar nép tanúbizonyságot tett arról, hogy a szabadságot nem veheti el tőle senki. Nem volt hiába, mert nemzetünknek van jövője, és többször halljuk megemlítésképpen, hogy tulajdonképpen az 56-os események, ugye Lengyelországban, Magyarországon, Csehországban, ez volt a kezdete a kommunizmus, a bolsevizmus összeomlásának. Ugye kellett várni 89-ig, amikor hát összeomlott a bolsevizmus, és talán a keleti világ egy új úton indult el, Magyarországot beleértve, hát még mindig ballagunk, mindig küszködünk, de legalább most már olyan irányba haladunk, ahol mondhatjuk azt, hogy van reménységünk.
Talán ezt ünnepeljük, hogy egy forradalmat, egy eseményt ünnepelünk, amire talán fájó szívvel is tekintünk vissza, hogy sok ezer magyar életbe került, 200 000-en el kellett, hogy hagyjuk a hazánkat, aztán itt folytattuk az életünket, de most visszatekintünk, és mondhatjuk azt, hogy nem volt hiába. Tegyük tiszteletünket a közelgő ünnepségeken, kifejezve hálánkat a magyar népnek, akik szembe mertek szállni elnyomóinkkal.